4 városnéző séta volt, de ha jól meggondolom, akkor volt még egy 5. is, ami nem városnéző séta volt, de mégis az, tudnék, volt egy Veres Ferenc képkiállítás hétfő délután, ami gyakorlatilag ugyanaz volt, de körülbelül egy olyan másfél órában az 1859-ben készült felvételekről kellett, illetve azokat említettem meg a közönségnek, hogy elsősorban azokat az épületeket vettem célba, amelyek már nem léteznek. Tehát mind amilyen a Brit kapu, a Magyar kapu, a Libuszgáti malom és ehhez hasonló. Azután kedden kezdődtek a városnéző séták. Az első az a Fellegvár volt, ahonnan maga a Fellegvár története, tehát hogy mikor épült, kik építették, hogyan építették, milyen szerepe volt, körbejártuk a vársánc tetejét, megnéztük a lőszerraktárt, amit lehetett látni a városból, azon kívül a városnak a legmagasabb pontját, az Adriai tenger szint feletti 399,993 méteres magasságot. A második nap a főtér volt, a Szent Mihály templom, nyilván a Szent Mihály templom és környéke, minden, ami a főtérrel kapcsolatos, a kialakulása, a története, a nevezetesebb épületei, nyilván elsősorban a templom, mikor kezdték építeni, mikor fejezték be az építését, azután a körülötte levő házaknak a idő során felépült a temető és a templom körüli védőfal körüli épületeknek a lebontása, Mátyás király szobornak az emelése. A következő nap az az óvár. Az óvár a Mátyás király szülőházával kezdtük. Az óvár története, az óvár kialakulása, egyáltalán mikor kezdték építeni a szászokat, a szászoknak a betelepítése, ugye a tatárjárás után 5. Istvánnak köszönhetően 1270-ben. Az érdekes volt, hogy többen is kérdezték, hogy valóban a tatárjárás előtt is létezett már az óvár, vagy pedig nem, és akkor elmondtam, hogy hát nem létezhetett, mert a temető volt. Legutóbb éppen most az év elején találtak sírokat, és az érdekesség az, hogy mikor a Domonkos kastromot az 1400-as évek első felében, 1450-ig befejezőleg körülbelül addig építették, a fal, az alap ráépült a felhagyott temetőben levő sírokra, a csontváz félig kilóg a fal alól. Tehát világos, hogy ott temető volt. Ezután még mi következett? Ezután következett ma a Farkas utca, és nyilván a Szabok tornyától kezdve a Farkas utcai templom, az utca kialakulása, az utca nevének az eredete, és egészen az egyetem utca és a Farkas utca találkozása. Melyik séta iránt volt a legélénkebb az érdeklődés? Mindegyik iránt nagy volt az érdeklődés. Voltak olyan személyek is, akiket végig láttam minden egyes alkalommal, de nyilván mindig jelentkeztek újak és újak, például ma is itt a Farkas utcában, akik nem tudtak eljönni az előző napi sétákra, és mit mondjak, a létszámot illetően, hát csak úgy találgatni tudom, de olyan 50-60 körül mozgott. Ma talán mintha egy picivel kevesebben lettek volna, de 40-en legalább voltak az biztos. Mi volt a legérdekesebb, legfurább, legszokatlanabb kérdés? Hát tulajdonképpen számomra egyik kérdés sem volt meglepő, sem fura, sem különös, mert végül is mindegyikre tudtam feleletet adni, nem lógott ki a sorból olyan rendkívüli dolog, szóval egyáltalán nem volt semmi különleges kérdés. Csak